Üdvözlök mindenkit, én Kaktusz vagyok, és te lesz minek a 111. része lesz. Sajnos még mindig nem jött meg a gépem, de hát ez van, akkor most folytatom a videózást erről a laptopról. Igazából így is azért még aránylag élvezhető, vagy jó mondjuk egy csomószor nincs meg a 30 FPS, de általában megvan. Jó, amit ma terveztem, az... Hát egy kicsit érdekes dolog, nem is láttam még senkinél ilyet, de ezt így magamnak kitaláltam, mert szerintem elég hasznos. Hát akkor meg is mutatom igazából, hogy mi ez. Sok helyen alkalmaztam ezt a bizonyos ötföldes dizájnt, illetve a négyköves dizájnt. Viszont hogyha ezeket alkalmazni akarom, akkor egy csomó idő kiszedni minden egyes chestből a alapanyagokat, amik kellnek ehhez. Ezért fogok egy kicsit érdekes szerkezetet csinálni, aminek az az a lényeg, hogy megnyomok egy gombot, és akkor adagolja nekünk a bizonyos dizájnhoz kellő anyagokat. És hát én ezt ide szeretném majd arrafele megcsinálni. Viszont ez az is kell, hogy ezek a chestek mind be legyenek programozva, hogy eljusson majd odáig a item. Szóval majd azt is meg kell csinálni, nem biztos, hogy azt ebbe a részbe fogom, de majd meglátjuk. Kezdjük azzal szerintem, hogy hát lerakjuk azt, ami nem kell, igazából ez csak egyetlen egy gunpowder. De hát kezdjük azzal, hogy először is itt szétütjük a falat mögöttünk, aztán ezt a redstone vezetést is valahogy megoldjuk, hogy ne itt legyen, meg ilyenek. Ezt szerintem egy timelapse keretein belül fogjátok látni. De hülye szó az a keretein belül, pedig már nagyon régóta használom. Így itáig jutottam ezzel az egésszel, és hát nekem tetszik, itt már most tetszik igazából. És jó, hát akkor kezdjük két gombbal. Az egyik gomb lesz a ötföldes, a másik pedig a négyköves dizájnnak a gombja. És akkor még kell három darab kar,
amik ugyebár hát azt fogják kezelni, hogy hány stacket kérek egy-egy ilyen adagból. Hát mondjuk, hogyha egy stacket, akkor ezt húzom le, ha két stacket, akkor ezt húzom le, ha hármat, akkor ezt húzom le. Nekem ez a tervem igazából, és nagyon remélem, hogy meg tudom csinálni. És kell valami rendszer először is, meg egy időzítés, ami majd azt teszi lehetővé, hogy egy bizonyos mennyiségű blokkot egy dispenser kilőjön, de pont annyit, szóval mit tudom, egy 16-ot ki tudjon lőni egy dispenser. Ezt el kéne érnünk valamilyen módon. Úgyhogy ehhez most nézek valami dizájnt, és akkor megépítjük. Találtam egy dizájnt, amit Mambo Jumbo talált ki, vagy nem tudom, hogy ő találta ki, de az ő videója volt a leghíresebb. Ez egy Ender Station lenne, ami azt jelenti, hogy ha megnyomod ezt a gombot, 16 darab Ender Pearl-t kell adnia, de mi most csak tesztre komperátort raktunk bele. És ha megnyomod ezt a gombot, valóban 16 darab komperátort adni, mert volt nálam 16 darab. És azt gondolom, hogy ha ebben mondjuk beleraknánk az 5 földes dizájn, meg ezeket a dizájnnak az elemeit, akkor ez egy egyszerű módszer lenne arra, hogy így kontrolláljuk a stackeket. Viszont most kipróbálunk valamit. Hát először is megmutatom nektek, hogy ezt hogy kell megcsinálni, nagyon egyszerű. Viszont ez csak gombnyomásra működik így, de nekünk úgyis gombnyomásra kell működjön, szóval teljesen jól fog működni. Ide megcsináljuk ezt, és kell valamiből kicsit több item. Mondjuk ide egy 32 redstone dustot ide, és egy 32 redstone dustot. És igazából annyi kell, hogy ez ugye már csak 16, és mondjuk ebből kell 4, ahhoz, hogy egy stacket megkapjunk. Hát mondjuk próbáljuk ki azt, szerintem nem tudom, de lehet, hogy túl gyors lesz az órajel ahhoz, hogy... ahhoz, hogy ez így működjön invertálással, de kipróbáljuk. Kell egy gomb, vagy igazából... Jó, így. Nem így, hanem így. Igen. Ahogy gondoltam, túl gyors az órajel ahhoz, hogy a redstone fák így változzanak. Ezzel kipróbáljuk ezt a módszert. Aha, én meg gondolom nem kapnak jelet. És így. Ja, hogy én ezekben nem töltöttem semmit. Értem, akkor csak én vagyok a buta. Jó, akkor ezeket most mind megtöltjük normálisan. Így. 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 És hát akkor most teszteljük le. De mondjuk először anélkül, hogy ide raknánk ezt. Aha, így is működik. Nem, ez nem működik. Akkor lehet, hogy így, hogyha ide kell raknom, vagy... vagy bát. Igen, kicsit tudom, hogy furcsán működik a dolog. Ez valamiért nem megy. Nagyon érdekes. Akkor lehet, hogy ez annyira gyors, így az egyik már kiesik a működésből, ha még azt kipróbálhatnánk, hogy így erre. Így elvisszük ezt az egészet. És hogy így működik-e. A másik oldalon biztos, hogy működni fog. És nem. Na, ezt mentetem nektek miért, mert látjátok, ez itt így valamiért nem nagyon villog ez a redstone fákja. És amúgy itt sem villog. De mégis kiadja. Aha. Ja, emiatt a redstone pötty miatt adja ki. Mert ez beaktiválja a blokkot. Ez egyetlen egy dolog, ami így eszembe juthat. Aha. Akkor, hogyha erről megyünk, így már jó lesz. Akkor szerintem úgy lesz, hogy hát 8 darab kell, és akkor így szépen. Viszont repeatert azt hiszem nem rakhatunk bele. Akkor mind a két oldalra 4, és akkor majd ide is 4, csak az most nem fér el. Jó, és akkor ezt kell majd megcsinálni az 5 földes dizájnnál 5-ször, a 4 köves dizájnnál pedig 4-szer. És ide majd elhelyezünk egy ilyen vizes cuccot, ami majd viszi el a vízet, viszi el majd az itemeket, és akkor jó lesz. Jó, akkor ezt fogjuk megcsinálni. A második része a rendszernek pedig az, hogy hát, hogy van két gombunk, illetve három karunk, és ezekből, tehát ebből a hat lehetőségből egyet kell csak, hogy csináljunk. Ezt egy érdekes szerkezettel fogom megcsinálni. Először is lopok valahonnan egy repeatert, nem, nincsen repeater, hát nem is használtam sehova, viszont ide most fogom használni. Szóval ezt először is, ezt a három kart szét kell választanunk úgy, hogy legyen közöttük egy-egy ilyen hely.
És akkor úgy kell, hogy ide akkor mehet egy pötty redstone. Ide akkor, hát akkor azt itt így elvezetjük erre. Így két blokkal. A következő módon. Ide nem is kell egyáltalán a repeater. Ide kell egy repeater, így. Ide is kell. Amit nem ide nem kell. És akkor már is hármat kaptunk ebből az egészből. Viszont akkor ide kell még egy repeater. Aha, tényleg egy kis késés, de igazából ez teljesen lényegtelen, mert itt akármennyi késés is lehet. Aha, és akkor ide elhelyezünk egy-egy redstone fákját ezekre. És várjunk csak, hogyan is volt ez, most annyira nem jut eszembe, meg kell, hogy mondjam. Aha, illetve ide is, szóval, hogy itt tovább menjen. Lehet ide kell egy repeater, ja, inkább rakok. Nem, ide nem kell, pont. De, kell, és akkor így itt is lesz. Vagy nem. Mindegy, ezt egy kicsit letesztelem, mert régen csináltam már meg ezt a szerkezetet, és akkor mondjuk ez akar meg van húzva, akkor ez a... Aha, látjátok, hogy itt így minden beaktiválódott, érdekes. Akkor szerintem csak úgy kell, hogy így. Így se jó. Ezt egy kicsit még át kell, hogy nézzem, úgy néz ki, mert már nagyon rég csináltam. Őszintén megmondom nektek, hogy van egy olyan sejtésem, hogy ennél van egyszerűbb megoldás, de hát most csak így ezt tudtam itt nektek rögtönözni. Aha. És ez még nem is jó mellé. Mert beakad. Miért akad be? Saját magától? Aha. Lehet, hogy saját magát beaktiválja? Az lehetséges amúgy. Akkor lehet, hogy úgy kéne, hogy... Hogy kéne? Ezekre is blokkot rakunk. És akkor itt kéne középről valami repeater, és akkor úgy... És akkor úgy jó lenne. Mi? Vagy nem tudom, ezért mindig visszaakad, nem? Teszteljük csak le. Igen, a pisztonoknak vannak érdekes tulajdonságaik. Aha. Így marad, mert a blokk beaktiválja saját magát. Hát akkor, ja. Akkor valami újat kellene kitalálnom, mert ez így nem adja. Én őszintén szóval nem tudom ezzel itt mit akartam, mert igazából ennyiből megvan oldva az egész, amit itt láttok. Jó, kicsit bonyolultak néz ki, de amúgy nem az. Régen csináltam már ilyen decodert, ami ilyen 6 kimenetes és 5-ből csinálja. Igazából akármennyit tudnék csinálni, csak annál több idő. És hát régen csináltam, amiatt gondolkodtam ilyen ehhez hasonló elég érdekes szerkezetekben. Pedig ilyen könnyen is meg lehet csinálni. Ja, igen, ez egy jó hosszú része, legalábbis nem lesz hosszú, hanem nekem lesz sok idő. Ezt is vagy egy óráig csináltam, nem inkább fél óráig itt keresgéltem, hogy most hogy jó ez. De most megcsinálom a kedvetekért. Meg is tudom, hogy működik. Meghúzzuk ezt a kart, mert mondjuk két stacket szeretnénk. És mondjuk ötföldes designból. És akkor a két stack ötföldes designos szerkezetet majd beaktiválja. És ennyi igazából. Semmi bonyolult. Viszont az, hogy most innen, hogy tovább? Na, az már bonyolult. Az már igen csak bonyolult. Amúgy ezeket a redstone fákjákat a másik oldalra is át tudnám rakni. Mert igazából ugyanúgy működik. Csak legyen itt a sorok végén. Na de, hogy az lesz, hogy... Hát... Ugye már megvan az Ender Station. Viszont ahhoz, hogy több stacket adjon ki, az mondjuk kétszer kell beaktiválni. Szóval ez itt megint egy bonyolult dolgot fog... Eredményezni? Inkább nem tudom. Nem tudok erre most jobb szót kitalálni. Na mindegy. Akkor most megépítem ezeket. Ez itt elvileg az lesz, hogy 3 stacknyit adjon ki, mármint ott úgy, hogyha majd be lesz kötve, most csak 16-szor fog 3-at kiadni, szóval 48-at kéne, hogy eredetére kiadjon. Hopsz, ott azért kiesik, de...
Aha, ott kiesett egy, kettő. 40-et adott, aha, és kiesett ott egy, az 48-at. Ami azt jelenti, hogy tökéletes. Legalábbis hát nem fog kiesni a normális rendszerünkben. Szóval ez itt a hármas. És akkor most jó, gyorsan megcsinom a ketteset, ami igazából még ennél is egyszerűbb. Ott ugyanannyit kell csinálni, csak innentől le kell vágni az egészet. Szóval tényleg nagyon egyszerű. Megcsinálom azt is akkor most gyorsan, hogy azt is tudjam nektek is szemléltetni. És hát íme itt van a kettes, nézzük meg, hogy ez is működik-e. Most nincs nálam ugyebár semmennyi pénz, van, most már 32. Jó, és hát amúgy jó, hát tudom, hogy most 2x64-et kellett volna adjon, de annyit fog adni, mert itt még lesz még 3 darab dropper, és azok is meg lesznek töltve. Szóval így lesz jó az egész, de hát most még egyelőre nyilván nincs így, de majd így lesz. Úgyhogy ja. De mondjuk még egy kis szerkezetet kellene majd, hogy ide csináljunk. Méghozzá majd kell több item filter. Illetve... majd azt szeretném, hogyha bedobok egy itemet, akkor az szétszoltírozza. Meg szétossza így maga között. Szóval ez úgy lesz megcsinálva, hogy... tettem minecartokkal kéne, mert az túl bonyolult. Hanem hopperekkel kéne, csak már nem emlékszem, hogy ez hogyan kellett. Hát úgy kéne, hogy... hol van egy... itt van egy normális chest, egy trapped chest is kéne. Hogy így szétszoltírozza ezeket. Mert majd úgy akarom, hogy ha berakom a maradékot, akkor azt majd szétossza. És így is kéne. És akkor ezek között is kéne. Csak hát ez így igen, ez egy kicsit azért nehéz. Lesz ezt így megoldani. Viszont van rá egy kis, egy-két tervem, aha. Jó van. Ez szerintem ez a legbonyolultabb rendszer, amit én valahol is azon a mapon meg fogok építeni. De az a baj, nem fogom, nem fog elférni. Szóval majd valahogyan úgy kell csinálnom, hogy elférjem. De nem fog elférni. Jó van, mindegy, majd megoldjuk. És akkor azt terveztem, hogy mint ahogy azt még régen is csináltam egy egyik fafarmomnál, akkor ezt a kettőt addig letiltja. Kéne egy redstone, repeater. Ezek mögé is kell két redstone repeater. Ja, magyar jobban így már ilyen élettelenül beszélek, már kezdek fáradni a sok redstone-ban. Fárasztó dolog ez a redstone dolog, ugye azt tudjátok. És akkor... ja... így... ah, ennyi igazából, hát gondolom. És akkor ha belerakok valamit... akkor ez ketté ossza. És innentől már nem fogja ketté osztani, mert lesz itt még azért probléma. Majd mindjárt meglátjátok. De most hiába van ebbe ennyi. Hogyha ebbe kezdi el majd szétosztani, akkor ezt a kettőt is le kell majd, hogy tiltsam. Aha. Ez nehéz lesz, gyerekek. Hát ebbe a kettőt se ez még oké, okay, szétosztja normálisan. Viszont... az kéne, hogy amikor ebbe a chess, vagy ebbe a két hopper olyan valami, akkor ezt érzékelje a két repeater, vagy elég igazából egy repeater, és akkor letiltsa ezeket a alsókat addig. És amikor ez a hatás elmúlik, akkor pedig visszatiltsa. Mondjuk ide elhelyezhetnénk egy repeatert. És akkor ez elé is kell egy repeater. Ja nem, az egy komperátor volt, csak már kezdek belezavarodni a dolgba. És akkor... ezeket kéne letiltani. Mondjuk így. Jó, hát most tudom, most ez itt kicsit unalmas, de szeretném, hogy azért ti is lássátok, hogy mit kell megcsinálnom. Ja, hogy ez így beaktiválja azokat. Ez viszont egy baj. Ez viszont egy baj, ez gond. Nem szabad, hogy ezek beaktiválódjanak.
Akkor hogyan? Aha. Így elfér még itt egy vizes cuccos. Illetve ide jöhetnek a repeaterek. És akkor így. Hát ez... hát ezt így valljuk be, hogy talán ez nem a legjobb megoldás. De legalább talán működik, amúgy tökre nem biztos, hogy működik. Csak teszteljük le szépen. Hát oké, itt idáig ketté osztja, de hogy itt működik-e. Hát csak nézzük meg, hogyha majd ez a tiltás elmúlik, akkor itt elkezd majd jönni, és akkor letiltja ezeket. Oké, és akkor most... Hát most belenéztem a trapjazzbe, ami azt fogja eredményezni, hogy kicsit megállt a dolog, szóval ebbe elvileg egy picit több lesz, mint ebbe. Valamint ezen az oldalon. És akkor most így alulról nézzük meg, tudom, ez itt most unalmasabb, de... Én egyszerűen akarom, hogy lássátok azt, hogy itt... Hát úgymond szenvedek. Aha, igen, amiatt volt ez a kis eltérés, itt 7 van, itt pedig 9, mert kinyitottam egyszer a trapjazzet, és úgy megállt egy kicsit a hopperezés. De ez így amúgy elvileg jó. És akkor még ezt a kis vezetést így itt megcsináljuk így a másik oldalra is. És akkor ezt csináljuk meg utána 9-szer. Aztán meg még belevezetünk egy item filtert. Most igazából nem azzal van a baj, hogy ezt most mennyi idő lesz megépíteni. Hanem itt azzal van a baj, hogy honnan lesz ennyi hopperem. Mert igazából lesz ennyi hopperem, mert vágtam egy nagyon sok fát, illetve van rengeteg vasam. Hát kellni fog egy olyan 5 stack hopper. Illetve item filter. Illetve, ja igen, igen. Jó van. Azt mondom, hogy ezt nem fogok ebből a részt megcsinálni. Viszont elkezdjük. Mert, ja, hát ennyi, ez a hely, hát ez hogy lenne már elég egy ekkora szerkezetre. Itt ez egy akkora resztó szerkezet, hogy ekkorát még szerintem ezen a mappon nem is építettem. És be is nézek ide. Á, nem, ez itt nem jó. Igen, szóval, hogy itt minden oldalra szükség lesz majd. Ez bőven nem elég, ez a hely, ami itt van. Itt bőven nem akartam leesni. Valahogyan vissza kéne jutni halál nélkül. Baj. Nem haltam meg, az a lényeg, oké. Ezt szerintem egy livestreambe fogjuk megcsinálni. Csak, hát azt csak majd alkotom, amikor meg lesz új gépem, ja. Szerintem azt mondom, hogy még azt a kis decodert csináljuk meg. És akkor azzal lezárjuk ezt a részt. Hát tudom, bocsánat, hogy ez most ilyen rövid kellett, de hát sajnos nem tudom hosszabbra csinálni, mert itt ez már egy másik szint, amit én itt csinálok. Nagyon azért még annyira nem durva ezt tudom, azért valljuk be. Szóval, hogy ehhez egy akkora terület fog kelleni, hogy nagyon brutálisan nagy. Amúgy nem, annyira nem durva ez a restón, csak sok. De mindegy, megcsináljuk, csak azért, hogy könnyebben tudjuk adagolni a bizonyos dizájnokat. Jaj, akkor ezt most letimelapszelem, ahogy megépítem azt az első részt, az a decodert.
végül is megvan minden, akkor csináljuk azt az adagolós dolgot. Úgy lesz, hogy a utolsó adagoló már ott lesz oldalt. Mert ez nem is adagoló, ez kidobó. Az adagoló az a... az, ami az íjat is például így kilövi. Ez pedig csak kidobja az itemeket. Úgyhogy, ja... amúgy ez tényleg, ez magasabbra is kell lenni, jóval. Szerintem legyen ez mondjuk a... ez mi legyen? Ez legyen a négy földes. Nem, nem, négy földes nincs is. Van öt földes és négy köves. Tehát akkor legyen ez a négy köves szerintem, mert most csináljuk meg az egyszerűbbet. És akkor... hogy volt ez? Megvan már. Hogy... most kicsit le kell ásni. Ah, pont itt szén van. Igazából ide nem is kell, jó? Ide kettőt rakunk. És akkor így. Ide pedig... ja, így, jó van. Oké. És akkor ennyi. Maga a rendszer. Köszönöm szépen, hogy gozblokkok... ó, hát még egy. Gozblokk az egy ilyen rage game amúgy, nagyon zavaró egy dolog. De sajnos létezik. És ez nagyon zavar engem. Így. És akkor az a következő dolog, hogy... erre kell majd rákötni ezt a bizonyos... azt a 7 szegmenteses dolgot, vagy micsorát. 6-6-6 szegmenses decoder, vagy az, vagy nem tudom, lehet, hogy most hülyeséget beszéljek, vagy az a számológépnél volt? Nem tudom, már belekavarodtam a restomba. Már ezt már én se tudom nagyon feldolgozni, megmondom nektek őszintén. Aha. És ez így nem is jó, ezt elrontottam. Ez így nem is jó. Aha, jó van, nem baj. Mindenki hibázik, ugyebár. Csak egy blokkal véletlen lejjebb csináltam. Viszont ez jobb is, hogy nem kell ennyire be a földbe építeni. Egy kicsit jobban el fogunk férni. Amúgy a restone is nagyon fogy. Úgy volt erre is restone-om, hogy pont elmentem videón kívül egy kis bányászatra. Amúgy nem lett volna. Elég restone-om. Oké, szóval így. GG, na. És hol volt ez? Itt volt, mi? Na! Amúgy tudom, hogy laggol, mielőtt még... köszönöm szépen, Ghostblock. Amúgy tudom, hogy laggol. Ez azért van, mert... Ez már, tudjátok, ez egy másik szint, ami ebben a világban történik, megmondom nektek őszintén. És akkor így ennyi. Hops. Az egy gyémánt bolta volt. Volt. Nagyon jó kérdés, hogy most hova került. És... most tényleg hova került? Ide. Átbagolt egy blokkom. Na jó, ezt is leteszteljük. Kell egy gomb, amit itt egy kőgombbal elintézek, aztán csávan. Ez itt most nem működik. Ja, hát persze, mert innen elfelejtettem ezt a restont. Na így most már működik, csak hát nyilván laggol itt kicsit a világ, aztán emiatt nem úgy adagol a dolog, ahogy annak kell. De ez majd működni fog természetesen. És akkor most még azt próbálom meg letesztelni, hogy hogyan lehetne azt megcsinálni, hogy mondjuk így fölfele is így jó legyen. Mondjuk repeaterrel, csak nem tudom, a repeater lehet így nagyon így belezavar a restone jel sebességébe. Mint így az óra jel sebességébe, nem a restone jel sebességébe. És emiatt inkább ide feljövök. És ide húzok majd egy ilyen jó kis dispenser csíkot, vagy mi ez, nem is dispenser, ez kidobó dropper. Az a angol neve. És akkor innen eltávolítjuk a fölösleges blokkokat. Jaja. És... most akkor leteszteljük, hogy... ez így vajon megy-e?
Úgyhogy ezt itt most végighúzom. Akkor talán menni fog. Na. Menjél innen. Úgy néz ki, aha. Mert most lassabb a jel, mert laggol a világ. De jó van, akkor ezt így kell megcsinálnunk. Még négyszer, és akkor jó lesz. De ezt már nem fogom megcsinálni. De amúgy az a baj, hogy így meg az item filterek majd nem fognak elférni. Szóval úgy lesz majd megcsinálva valószínűleg. Hogy itt többet kell majd, hogy kiadjak közöttük. De nem baj, megcsinálom majd előbb-utóbb. Szerintem erre majd egy külön live-ot kell szánnom. Sőt, többet. Mert ez itt már egy másik szint, amit én itt leműveltem. Úgyhogy ja, ez a videó ennyi lenne. Most nem tudok sajnos többet így már megcsinálni, mert látjátok az FPS-emen, hogy ez így már nem egy élvezhető minőség, ezért nem szeretnék már ezen a gépen videózni. Mert tehát ezen fogok videózni, ezen fogok videót vágni, csak magát a felvételt nem ezen a gépen fogom csinálni. Na jó van, én köszöntöm szépen a figyelmet, ha tetszett a videó, nyomjatok rá egy lájkot, Kaktusz voltam, sziasztok!